Főleg inkább a Vajdahunyadvárába sétáltam, és hát nyilván a Vidám Park, ami minden gyerek álma volt, oda mentünk. Itt pedig a tanulmányokat gyűjtöttem már, mint hogy az ebihalakat, biológiai tanulmányaimat itt folytattam, ami egészen kimerült a békagyűjtésbe. Befőttes üvegbe? Befőttes üvegbe volt egy kis hálom, itt mentem, most nincs, nem tudom megmutatni. Most csak békanyám, itt mentünk és gyűjtöttük. Megvittem haza földet a kis kertembe, mert ugye a hátsó udvar, amit mutattam, ott még föld se volt, csak beton, úgyhogy szép volt. Hát persze azért volt szép, valószínűleg az ember gyerek, és amikor fiatal, akkor ez a harcot, amelyet őseink vívtak, békévé oldja az emlékezet, tehát nyilván már minden megszépül, nekem is ennyi év távlatából. Kecsit csókolom. Nem zavarunk? Nem. Nem? Mit tetszik épp csinálni? Mit most éppen egy kis kárászt fogunk. Itt? Csak így saját örömünkre, mert vissza fogjuk mindegyiket engedni. És itt csak kárász van egyébként? Igen. Ilyen jó kis pisztráng, meg ponty? Nem kárász, ezt nem tudjuk, hogy milyen halacska. Aha. Ma egyet szeretnék mutatni, ezek a kis kárászok. Itt tetszenek lakni a környéken, Zuglóban? Nem, hanem? messzebbről jöttünk. Hanem honnan? Hát egészen Lőrincről. Lőrincről ide eljönnek Zuglóba? Igen. De miért pont ide a Városligetbe? Hát mert itt jó, klassz, sokan szoktak lenni, most mondjuk hideg van, most nincsenek sokan, de amikor jó idő van, akkor egész sok ember van, és akkor egy ilyen weekendszerű, vagy egy ilyen klassz kis kirándulás. Ez is ugye a Meseország része volt. Igen. Mert hogy hát nálatok nem volt fürdőszoba. Nem, nálunk nem volt fürdőszoba. Egyébként nem ide jártunk fürödni, mert laborban mosakodtunk, tehát volt egy sparhertünk, ahol anyukám minden nap melegített vizet, mert hát azért ide nem tudtunk volna eljutni minden nap fürödni, de hát nyilván nyáron átjöttünk rengeteget, úgyhogy ez tényleg egy ilyen meseország volt, ahol lehetett meleg vízbe óriásiakat csapdosni, fürödni, pörögni, volt nagyon jó kis úszókarikám, nagyon szerettem egyébként ide járni. És mindig néztem a sakkozókat, gözölt körülöttük a termálvíz, úgyhogy ez egy fantasztikus hely volt. ...1909-ben kezdték építeni magát a fürdőt, és 1913-ban adták át, és egyébként miután megnövekedett nyilván a népszerűsége, ezért később átadták ezt a részt, és ezt 27-ben. Termálfürdőnek a Szent István második számú kútnak a vegyi összetétele megegyezik a Nílus vízének összetételével, úgyhogy aki de az nekünk jó vagy rossz? Hát fogalmam sincs, a nílusi vízilovakat kéne megkérdezni. Régen voltak magánfürdőrészek, aztán külön volt a népfürdőrész, és az is külön volt a férfi és a női. Hát nyilván az elmúlt néhány évtizedben változott ez meg. Hát gyönyörű. Kisebbnek látod akkor? Sokkal kisebb, mint amikor én ott voltam. Arra emlékszem, hogy ott volt a büfé, gondolom most is ott van. Nagyon finom rántott hús volt, ha volt pénzünk, akkor ettünk sült krumplival rántott hús. De egyébként általában nagymama főzött otthon, mert ilyen úri furcsaságok, mint az ebéd, idegen helyen, azt mi nem tudtuk megengedni magunknak. Tehát miután 1884-ben egyébként már az országgyűlés gondolkodott egy fürdőépítésének a gondolatával, és Cigler Győzőt bízták meg, akinek a tervei alapján készült el egyébként ez a fürdő, de ő a halálos ágyán értesült arról, hogy megkapta az engedélyezést, úgyhogy a Dvorzsák Ede nevű helyettesére bízta, és így kezdték el 1909-ben a Széchenyi fürdő, akkor még artézi fürdőnek a megépítését. 1938-ban találták egyébként ezt a második számú artézi forrást, és ennek a vize tör fel itt most egyébként a talpunk alatt. Ez több mint 1256 méter mélységről jön, és 77 fokos, úgyhogy most megnézem, hogy vajon tényleg 77 fokba fürdenek-e itt ezek az emberek. Hát nyilvánvalóan aztán az kicsit hűvösödött a feltörő víz. Nagyon kellemes, megmondom őszintén, sokkal jobb lenne most bentről forgatni kifele, mint itt állni a medence partján. Nem
volt napolajunk, mert nem volt pénzünk napolajra, viszont ott volt egy bódé, akkor a 80-as évek elején, a 70-es évek végén, és ez a bódéban volt egy ilyen nagy ipari napolaj spray, és akkor sorba álltak az emberek, és mindenkit lefújtak, gondolom 50 fillérért, vagy még annál is kevesebbért, úgyhogy nem egy fagyi áráért, úgyhogy nem kellett külön napolajat venni, de speciál nem is tudtunk volna, mert az nagyon drága úri passzió volt. A nagymamám úszónő volt, azt el is akartam mondani, hogy volt egy... Aki a taxis volt? Nem, a másik nagymama, de az sokkal érdekesebb, mert hogy nekáltak volt egy rövid liaisonja a Johnny Weissmüllerrel. Jézus Mária, Tarzannal! Képzeld el, hogy én mindig néztem a matinét vasárnap, hogy nem én vagyok a Tarzan unokája. Ezen gondolkodtam, de hát speciál nem, még ki kéne magam próbálni egy krokodillal a víz alatt. De hogy ismerkedtek meg? Hát, hogy a nagymama úszónő volt, és állítólag itt volt akkoriban egyszer a Johnny Weissmuller. Magyarországon látogatom, és a nagymama ezt mondta, de szerintem füllentett, de ez a másik nagymama. Ez az ivókút. Ez az ivókút egyébként, amiről nagyon-nagyon kevesen tudnak, és majdnem minden budapesti gyógyfürdő mellett van egy ivókút, ahova ide lehet jönni jó kis műanyag flakonnal, és lehet venni nagyon jó kis gyógyvizet. Gyógyvizet, és sokkal olcsóbban, mint egyébként a bolti gyógyvizek, és sokkal egészségesebb. Egyébként a Széchenyi fürdőnek a vize kiváló epe és vese problémákra, és egyébként például savtúltengése, most a mai kor divatja, hogy mindenki lugosítja a szervezetét, úgyhogy valószínűleg az egyik legjobb természetes lugosítóvíz, majdnem ingyen itt található. Ja, és bocs, még gerinc problémákra is jó, mert csontritkulásra. Szerintem ígyunk. Ígyunk, Nekem olyan csontritkulásom van, hogy ezzel csak segíthetünk. Nem beszélve a gerincről. Hát arról nem, igen. Itt van az összetétel is, nátrium, kálium és a kálcium tartalma magas. Ezt az idősebbek is fogyaszthatják, tele van ásványi anyagtartalommal. Ez 1260 méter mélyről jön fel, 76 fokos, tehát egy forró vízű forrás. Általában melegen szokták itt helyben fogyasztani, akik már régóta ide járnak, de hidegen is fogyasztható. Vidékről is járnak fel egyébként gyógyvízért, tehát Pest környékéről is. Érzem az illatát. Ez a kén összetevő miatt van egy ilyen záptojás illata, de most, hogyha hazaviszi, akkor ki lehet nyitni a tetejét. Tehát le kell venni a tetejét, és akkor az egész lakásban jó büdös lesz. Nem veszíti el a gyógyerejét, hogyha... Nem, az ásványi anyag tartalma az megmarad, viszont ez a kénes szag, ez kiszellőzik belőle. Köszönjük szépen! Nagyon kevesen tudják, hogy Budapesten, a Széchenyi fürdőben is van egy pisilő kisfiú, ugye? Nem csak Brüsszelben. Nem csak kisfiú van, hanem itt egy tritonhalász kentaur van, és Róna József szobrászművész munkáját dicséri ez a gyönyörű szobor. Ha nézzük meg a kupolát, az pedig Róth Miksa munkáját dicséri, ő pedig a mozaikokkal rakta ki fantasztikusan ezt a kupolát. A fő mozaikép az Héliosz napisten a Quadriga nevű fogatát hajtja, és Róth Miksának a mozaik berakását tekinthetjük meg. Itt egyébként ezeken a kisebb képeken pedig egyiptomi, keleti, római és görög fürdőjeleneteket ábrázoló mozaikokat láthatunk. Ezek is gyönyörűek, és amint láttam, kiváló állapotban is vannak. Most már jól megmelegedtünk, kifürdőztük magunkat, úgyhogy menjünk Anonymushoz. Na, közeledünk a Vajdahunyadhoz. Igen. Nem izgulok annyira, mint régen, sajnos. És most itt van ez a kiállítás. Nézzük meg. Ugye itt vagyunk a Paralel fotókiállításnál, és itt vannak neked is fotóid, többek között egy sorozat, ami a Handicap címet viseli, és ami a Budapesti Mozgásjavító Általános Iskola és Diákotthonban készült. Miért pont ezt az iskolát választottad? Amikor ez az iskola 100 éves lett, akkor fölkértek, hogy csináljak képeket az iskola életéről. Hetekig, hónapokig ott éltem a gyerekekkel, illetve sokszor mentem mindig különböző időpontokban. Összeismerkedtem velük, nagyon megszerettem őket, és elkészítettem ezt a képsorozatot.